Srácok, nagyon gyorsan gyertek fel a Magyar Bicap játékra a Robloxon, hiszen ma 21 órakor event lesz, 22 óráig tart az event, szóval szeretettel várunk titeket, és most Kolbival szállunk fel a repülővel. Szóval gyorsan gyertek fel, és várunk titeket szeretettel. Majd lesznek szavazások az eventtel, meg lesz update, meg lett egy update az eventen, ami azt csak az event végén tudjátok meg. És sziasztok, várunk titeket!